Másik topikot szeretnék nektek bemutatni, ez a biztonság technika lesz, ami a szívemhez nagyon közel áll, és nagyon szorosan összefügg, úgymond az informatikával. Minden site egy picit más és más, ellenben ha konténer oldalról gondolkozunk, akkor hasonló a felépítésük. Itt a jelenlegi telephelyen, ha a biztonságtechnikáról beszélünk, ugye itt láthatjátok, hogy körbe vagyunk kerítve egy ilyen dróthálós kerítéssel. Bevallom, ez nem az én reszortom és művem, nem én alakítottam ki. Ellenben itt az oszlopon láthattok 3 darab kamerát. Ezek a kamerák szintén 24/7-es üzembe operálnak. Videó analitikával detektálják úgymond a kerítésen belül, hogy személyautó, jármű, vagy egyéb tárgyunk jelente meg, és ő van összekötve lényegében a riasztó rendszerünkkel, mely szintén egy jelzést ad számunkra, hogyha egy illetéktelen behatolás történik, illetve ugyanúgy párhuzamosan helyi távfelügyelet számára is. De dióhéjban ennyi a kültéri védelemről. Most úgy gondolom, hogy megmutatnám a konténerben található biztonságtechnikai részeket. Amikor belépünk egy konténerbe, mi azt már egyből tudjuk, hogy valaki úgymond kinyitotta ezt az ajtót számunkra. Minden egyes konténerünkben minimum 2 darab kamerát látunk, plusz mozgásérzékelőkkel van felszerelve a konténerünk. Itt is szintén egy kihívás volt a nagy hőmérsékleti ingadozás, de ugyanúgy, mint az IT eszközök, hál' Istennek ők is nagyon szuperül és üzembiztosan operálnak.